Hát szép napot mindenkinek! Új év, újabb desedei őszi túra. Üdv mindenkinek! Bár a tavalyhoz képest most egy igazán rossz idő fogadott minket itt a Desede partján, de meglátjuk, hogy így mit nem lehet kihozni. Hoztunk egy raklap újdonságot, új márkát is, ami már itt meg is jelenik, és lett egy új sapka itt most a kalandban, mint láttátok már egy pár előző videóban is. Itt beúszott a képbe egy Mustad Pro Staff sztori is, meg a Live Targetnél is egy Pro Staff dolog, szóval új kaland, új termékek, tesztelések, hozok itt majd egy pár újdonságot. Mai napnak a tesztje és a felvonása első ízben botpróba is lesz, szerintem, mert van itt nálam 2 botzsák, amiben lapul valami, amit még én se teszteltem és én se próbáltam. Szóval indul itt a Desedei 2025-ös őszi kaland, és ebben a részben hozok egy bot tesztet és bot bemutatót, amit remélem valami desedei szörnyeteggel meg is lehet cibálni. Szóval startol itt a őszi télelei pecatúra, tartsatok velünk! Rég volt már itt ez a Desede, most a nyáron elmaradt. Ugye nyáron nem voltunk, szóval kíváncsian várom, hogy mi és hogyan változott itt a vízen. Jónak tűnik, kicsit olyan, mint alacsonyabb benne a víz, de amúgy jónak tűnik a víz. Szerintem izgalmas peca lesz. Tavaly is volt egy jó haresz, szép sücik, szóval remélem idén is egy jó pecát rejteget ez magából. De nem soká hozom a bot újdonságot. Ahogy említettem is, itt a Mustad kör egy újdonsággal kezdődik, ami még a zsákjában van, és én sem próbáltam ki, szóval tök újdonság lesz számomra is, és szerintem számotokra is, mert a magyar piacon ez a széria még nem nagyon kapott hangsúlyt, és nem nagyon kapott előteret sem. A kezemben egy Mustad pergetőbot van, ami ténylegesen újdonság számomra is. A szériának a neve Bushcraft, és ebből egy 2.13 fast arm akciójú peca van most itt. A különböző adatok rajta vannak, de nézzük is a botot. Azért mondtam, hogy számomra is még újdonság, mert látjátok itt még a címke is hullik rajta, egy Bushcraft felirattal és egy Fuji felirattal. A Fuji az itt ezen a szérián a gyűrűsorra vonatkozik, mivel ahogy én is utána olvastam, a gyűrűsor az teljesen Fuji, az orsótartó, a spinning verzión pedig egy XMS Seaguide. Ebből van Baitcaster is, azon pedig egy XCMS Seaguide orsótartó van. Első blikre amúgy a design engem megfog és megtart, mert én a szürke botokat ez idáig is igazán kedveltem. Ugye rá volt már a tokra is írva, hogy ez egy fast akciójú peca lesz. Hogy mutatom, szerintem így fog látszódni. Hát én ilyen medium fast közé sorolnám ezt. Egy ilyen kis progresszív végső heggyel, de ezt majd a halak megmutatják, hogy mennyire progresszív. De amúgy jó feszes, zsiges karakternek tűnik így első blikre a peca. Eva betétek vannak itt a nyélen. Egy osztott nyélről beszélünk, ugye? Szerintem kényelmes lesz, meg így első fogásra is kényelmes lesz szerintem ez a peca. A design az tényleg szerintem nagyon egybe van, letisztult. Ez a szürke nekem igazán tetszik. Hát, a teszt próbája, ha majd a halaknál megmutatkozik. Hoztam rá most egy 3000-es
Ryobi Zaubert, és ezzel fogom itt a mai napon ezt a botot kipróbálni. Vertikális csalikkal és plastikkal is, mert a karakteréből én egy igazán feszes, plastikos pecára gondolnék itt. Amit még megmutatok, az egy igazán extravagáns horogbeakasztó, amivel a hazai piacon ezidáig én kevésbé találkoztam. Ezt is majd kipróbálom és beszámolok róla. A fűzöm át a zsinort, kötök egy új flurót, rakom fel a csalit, és remélem egy sűrűvel le tudom az akcióját tesztelni, és akkor beszámolok majd a részletekről a peca közben. De jó az. Ez kicsit laggol, de nem csatlakozott az apphoz, de megy. Nem kell. Vagy busa. Ez kicsi lesz. De hogy lesz kicsi, hát ez nagy hála. Jó, hát ez még nem most fogjuk szákolni szerintem. Olyan, mintha leakadtál volna, igen. Azt még belehúztam. De elment nagyon. Nézd már, hogy áll a zsinórom. Harcsak, milyeneket rúg, látod? Nem látom. Hülyéskedek. De busa lesz az szerintem. Vagy bocs. Egy kicsit megadnál magad most, vagy... És visszahívjam a bokort? Visszahívhatod. Még ezzel úgyis el leszel. Ja. Leteszed, hogyha... Szia Károly! Béla fáraszt, aztán amiatt nem vettelek föl. Busa lesz ott. Ja, milyen No. vagy. Aha. Jaj, beszélj. Dani. Aha. Na, viszont most tényleg segítenem kell, mert itt egy 40 kilós busa. Igen, most itt egy 40-es busa már a csónak mellett van. Hello. Úristen, ezzel mit csinálunk? Hálózzuk? Akarsz képet? Nem, dehogy akarom. Akkor ezek busák voltak, amit láttál. Hát, oda kisebb alapú is, tehát nem akkora dögök voltak. Jó, hálózzuk ki, aztán szólunk a Gábornak. Jó. De brutál jó kapása volt neki. És ez de jó koppanós volt, Béla. Láttad? De jó kapása volt neki. Szép is. Hallod, de oda durrantott neki, egyet durrantott, ja. És utána dír. Csak jól vezeti ez a bota vezet. De szép. Ott a száj mellett. Hát, kiveszem. De jót ledurrantotta. Na. Kell a izének. De jól ledurrantotta. De szép is. Na, jó tömzsé. De nem az. Jó volt a kapása neki.
És a kis ZTL minó. Na, fotó. Meg is érkezett itt az első süci. Itt az új Mustad Buzzcraft bottal. Az akciója most már azt mondom így az első kapásnak a megtapasztalása után, hogy ténylegesen progresszív és tényleg egyben van a sztori. Egy kis koppanást lehetett érezni, aztán rendesen durrantott a süllő. Nagyon élvezetes volt vele ez a kapás, de egy gyönyörű süllőnek jó kapása van mindig. A csali pedig itt van, láthatjuk a szájában. Ez a kis 3,5 incses Mustad ZTL Minó fehér színben, ami extra ezen a csalin, és szerintem ad hozzá, azt pedig látjátok, a fehér szín mellett ez a fekete pötty, ugye ez a szemkiképzés. Ugye más csaliknál ugye műanyaggal van ez megoldva, itt meg benne van az öntésben, de engedjük is vissza ezt a halat, aztán majd jön a duma utána. Na, ahonnan jött, mehet is vissza. Hát ilyenkor hidegbe. Áron jó buli ez, ha lecsap a süllőd a kabátba, de ilyenkor télen nem buli. Na, itt az előző süllő után akkor egy kis szösszenet itt a dologról. A Buzzcraft. Most már azt tudom mondani, hogy feszes, ugye faszbotról van szó, de ugye amit mondtam az elején is, hogy mennyire adja itt még vissza a GoPro, van egy kis játék a felső 1/3-ban, a Spitzben, ami most kapásnál jelentkezett is, én azt merem mondani, és ez volt a nehéz ugye a tokból való kivétel után, meg a megsuhongatás mellett, hogy ki kell próbálni ezt a fenebotot, ugye ez a nehéz mindig a botválasztásban, hogy hallal, meg kapással, meg dobással kell kipróbálni itt a pecát. Mindig ez a nehéz benne. És tényleg egy boltban, vagy neten, stb. Meghúzgálva, meg megsuhongatva nem adja át a karakterét a botnak, hanem tényleg a dobások és az a fránya kapás adja át igazából itt a dolgot, ugye ez a probléma. A suhongatás mellett én hoci mondtam volna más is erre a pecára, de tényleg a kapásérzékelés, meg ugye a koppintás nagyon-nagyon brutál jó volt, meg élvezetes volt vele. Szóval tesztelem még. Egyelőre láttátok egy ilyen 3,5 incses Mustad ZTL Minó az első játékos rajta, egy 6 grammos Legend jiggel megtűzve. Ki akarom még próbálni vertikális csalival is, hogy azzal mit mutat meg, mit tud, de egyelőre plasztikos meg jigges pecának szerintem rendben lesz. Még azért kell fogni vele harcsát is, meg még több süllőt, de egyelőre a peca én szerintem rendben van. Külcsínre ez a szürke, teli, szürke szín ezekkel a fekete bandázsokkal nekem igazából bejön. Amitől óckodtam, ugye ez a Seaguide orsótartó, amit mondtam is, ez az XM-es az elején, ugye ezen EVA betétek vannak, ezek annyira nem az én kedvenceim, de amúgy egyelőre kényelmes, meg ilyen hideg téli pecákon talán lehet, hogy kényelmesebb, jobb ez az EVA, hogy nem fázik az embernek nagyon rajta a keze, mint egyéb ilyen keményebb műanyag betétekkel. Fene tudja. Egyelőre rendben van és egyben van ez a kis Mustad pálca. Mondom, külcsínre a szürke nekem nagyon bejön. Aztán hát, ha sikerült még pár süllőt fogni vele, aztán pro-kontráról beszámolok majd még. Na, dobjuk itt a desedát, aztán hát, ha tudok még lencse végre kapni egy pár szép sücit. A csali, ami benne volt a süci szájában, és az pedig ez a 3,5-es kis ZTL Minó, amit elkezdtem a süllő visszaengedése előtt mondani, hogy mit kell tudni erről. Ugye, ami nagyon extra rajta, ugye ez a trapéz kialakítás, meg szögletes has mellett, ténylegesen a szem, hogy bele van öntve magába, és így körömmel se tudom lecsípni, meg letekerni róla, mert tényleg az öntés formában van ez benne. Szóval ez egy extra még ezen a plastikon. Aztán hát lesz itt még nagyobb süci is, aztán jönnek hamarosan a részletek.
Na, meg vagyunk. Tettem egy vertikális csalit. Meg is jöttünk. Na, mi lesz vele? Brutál jól dolgozik a bot. Nagyon érdekes az első egyharmad. Raktam egy vertikális csalit, és az első egyharmad tényleg pluszban dolgozik a boton. Egy ilyen live target, vertikális csali felrakása után is azt mondom, hogy tényleg pluszban dolgozik a pic. És ez teszi egyedévé ezt a pecát. Na, mi lesz? Most megint jön erre vissza. Igen? Na, én nem láttuk volna. Mi az? Nem láttuk, hogy mi az? Nem tudom, hogy belsős vagy külsős. Ott van már tetején valami. A bot az ő szép. Ez nem az lesz, ami nekünk kell szerintem. Nem. Na, ez ennyi volt. Nem busa volt, mert nem nyálkás. Nem busa volt, mert nem nyálkás. Na, a élmény megvan. Na, egy kis összefoglaló itt a végére, hogy mit is kell tudni erről a Basscraftról, aki érdeklődik az ilyen botok után. Próbáltam nagyobb jiggel, és próbáltam, látjátok, ilyen live target, yellow perch, vertikális csalival. Én azt mondom, hogy ehhez a kettő módszerhez és ehhez a kettő csali típushoz ez a bot megfelelő, és kicsit a sima, fast akciójú pecákhoz képest a spitze és a felső talán 1/4-1/5 extra ebben a pecában, mivel nem az egész, nem egy C-akciós pecáról beszélünk, hanem inkább egy ilyen A közeli, egy ilyen progresszív botról beszélünk, és tök jól dolgozik a vertikális csalikkal is. Itt a spitznek az útsó része, szóval nem egy durung, tényleg ez a megszokott ilyen X-fast vagy sima fast pecáról van szó, egy ilyen általános zsigetsz, hanem tényleg a útsó egyharmadban van egy kis játék benne, szóval ez teszi szerintem kicsit egyedivé itt a piacon ezt a Basscraft változatot. Szóval jiggezni és vertikezni szerintem még elő fog kerülni nálam ez a peca. Meg itt a következő napokban is, hát ha lesz még itt pár szebb süllő, és akkor lesz még tapasztalat vele. De első blikre szerintem egy nem rossz opció itt a Mustad kínálatában. Tetszetős darab, most már egy 5 óra használat után is tök kényelmes, igazából az orsótartó is meg lehet szokni. Akár téli pecán is, additív ez a kis fekete EVA elem, szóval unblock pozitív a véleményem, de aztán majd még a következő alkalmakkor lesz még vele tapasztalom, és látni fogjátok még ezt a pecát. Na, köszi a figyelmet, aztán kövi adásban jön a light peca. Sziasztok!
Tiéd sem megy? Na, ennyi elmegy.